bazd meg! Fasz. Ez olyan, mint a sárkány is talán. Mi bajod, ezt hallod? Elvisznek a szellemek? Ellopnak meg. Beraknak egy Tesco-ságba és megvesznek. Mossoljál be. Még csak 2 óra teltelt ki. Beérdesom. 2 óráig beszélgetünk, meg baszolgatunk, és meg se ér. Tényleg már 2 órája fönt vagyunk. Csak Nem 2 óráig. mondod. Sőt, Nem, több. szerintem Csak több ti mint vagytok több. fent 2 órája. Szerintem már vagy 18 óráig biztos nyomni. Szerintem 2 órát a buszos, szóval. 5-30 szerintem. 6-kor fölkeltem. 6-10. Most van óra. Én 6-kor, de 2-kor. Maradjunk fönt 6-ig. Amúgy is csak fél 8-kor, fél 9-kor lesz. Nem, fél 8-kor lesz reggeli. Alszunk egy órát. A többit meg buszon. Ja, vagy akvaparkban. Na persze. Kettő jöjjön, és csúszok le fel a csúszal, majd alszok egyet. Közben Baláskát sajnálom, hogy nem jöhetsz fel. Vagy bemutatod nekem. Jó, bocs. Úgyis felengedjük a mi. Hallod fel meg? Ne világíts. Fossál, neki kapcsolnál ki az Dá! Jani, te már a kések, bazd meg. Nincs csak az ember. Azt egyszer fogod megpróbálni. Milyen fogsz előbb? Mutasd már ide, mert nem látja a kamera. Dávid, mit csinálsz? Mi van? Alszol? Jani! Én Most vagyok se tenni már azt a kést, bazd meg. Bazd valaki se. Mit tudom én? Én most videózok. Leszarom, hogy videózol, nézzük, hogy hol van. Nem tudom, hol a kése. Nézd már meg, bazd meg, nézd, jó. Lelopta, nem tudom. Ott nincs, ott. Nézd meg az ágy mellett, ott van. Mi az? Ütőpálcája az itt van, de a kés az nem nagyon. Nehogy kikapcsolt. Van WC papír, dobáljuk már. Dobálhatjuk, Jani? Nem. Léci. Adok érte egy 100-ast. Nem. 200. Nem. Akkor még Arra kell, hogy álmomban meg. Jani, hát te élsz. Úgy megverlek. Én? Tőlem most nem kapsz egy Jó, nem direkt volt. Most kapcsolj már ki. Nem lehet kikapcsolni. Ki lehet, meg te is kapcsolod, hogy ezt telefonodat, ezt földet a seggetben. Hoppá. Zsebkenően dobálod, de így. Sajátomat. Az meg Akkor lemerült egy telóba, kirakod mindenki erre. a zsebkére. Mindegy, majd bemegyünk. Sajátomat dobáltam. Tényleg megnézem, hogy verték meg a... Én nem. Jó, semmi.